Tibi vezeti a mezőn. Megmutatja, hogy kell biztonságosan közlekedni. Nem szállnak még először a kordon egy pillanat. Nem kell, hogy velük azt, hogy még a gyalogosok a kerüket forulgat. Mit nézzel? Hát nincs zöld. Nem tudsz menni. Tudom. Nem vagyok én hülye. Vigyázz! Azt ki kell kerülnöm, vagy neki kell mennem? Ahogy akarod. Én mellette fogtam, azt hittem mellé már. Akkor nem látlak. Álló, ez nem járdaugratoós bicikli. Hoppá! Gyerek, akkor átugrottam a zene. Milyen gyorsan lett a kerekembe, te? Hát ez ilyen gyorsan nem bír a packára fölugrani. Lassan kell menni nekem, föl, le. Lazán, föl, lazán, le, lazán, föl. Nem nézed az autót? És nem ismeri a krek? Aki zebránál van, annak meg kell állni. Itt a kamera, rögtünk minden. Benne van eltűnő. A minden benne van. Megnyitották a szökikutat középen, úgy de nagy látvány. Ja, ide szoktam menni mindig. Ez süvő? Nem tudom. Mit fagyizni akarsz? De